Elhalasztotta a döntést az új parkolási szabályzat kapcsán a Gyergyószentmiklósi képviselőtestület a tegnapi tanácsülésen. A december elején életbe lépett törvénymódosításokat ismertette a munkaadóknak a Hargita megyei munkaerő elhelyező ügynökség. Idén is készített csomagot a Fénytelevízió munkaközössége a gyergyószentmiklósi rászorulóknak az Együtt egymásért Szentmiklósiakért gyűjtés keretében. Köszöntöm nézőinket, híreinket látják, ha tehetik, tartsanak velünk. Tegnap délután rendkívüli tanácsülésre gyűlt össze a Gyergyószentmiklósi képviselőtestület, melynek tagjai három napirendi pontot vitattak meg. Zárt ülés keretében tárgyaltak a fűtésszolgáltatás jövőjéről, a városvezetés jogi tanácsadót is megbízott annak érdekében, hogy az átvétel teljesen jogszerűen történhessen meg. 30 napig volt kifüggesztve, és lakossági beadványok is érkeztek az új parkolási szabályzat kapcsán. A döntés egyelőre azonban nem született meg, mert több felvetés is elhangzott, amelyekről még kell tárgyaljon a testület. Nagy Zoltán polgármester előterjesztésében a változásokat emelte ki. Megszűnne az autók bilincselése, helyette, aki kihágást követel, 50 lejt kellene 24 órán belül kifizessen. Ha ezt nem teszi meg, akkor 150 lejes büntetést rónak ki számára, amit már nem a City Parkingnak, hanem az önkormányzat pénztárában kellene rendezni. Bevezetnék továbbá az SMS-es fizetési rendszert is. Elhangzott, hogy szó volt arról, a cégek esetében az egyéves bérlet két autóra vonatkozna, több gépkocsi esetén pedig egyéni ártárgyalást lehetne kezdeményezni a parkolással foglalkozó vállalkozással. Ez a változás azonban szintén nem jelent meg a határozat tervezetben. Vince Csilla lakossági módosító javaslatot nyújtott be, melyben kérte, a büntetés 40 lejre csökkenjen, és 48 órán belül a felét kelljen csak befizetni. Elmondta, hogy Székelyudvarhelyen 25 lejt, Marosvásárhelyen 22 lejt rónak ki a szabálytalanságot elkövetőknek, és mindenhol a város pénztárába kerül ez az összeg. Bajkó László azt kifogásolta, hogy a parkolók hótalanítása nem volt időben megoldva az elmúlt télen. A testület végül elhalasztotta a döntést a kérdésben. Módosították a költségvetést annak érdekében, hogy a tanügyben dolgozók megkaphassák a fizetésüket. Utolsó napirendi pontként jóváhagyták jogi tanácsadó szerződtetését, aki a távhőszolgáltatás átvételének jogszerűségéért felel majd. Zárt ülés keretében elemezték a kialakult helyzetet, és tárgyaltak a további stratégiáról fűtés ügyben. Nagy Zoltán polgármester tájékoztatót tartott ma délben, amelyen elmondta, hogy konkrét forgatókönyvvel rendelkeznek arra az esetre, ha át kell vegyék a távhőszolgáltatást. Leszabályozták, hogy a munkacsoport, aki a megbízott ügyvédi irodával dolgozik, milyen ütemterv szerint halad, milyen dokumentációkat kell előkészítsen, ha az ISZTÁR beszünteti a szolgáltatást. Azt sem titkolta, megtörténhet, hogy átmenetileg fűtés nélkül maradnak a fogyasztók. Figyelembe véve azt, hogy egy olyan helyzetben vagyunk, amikor, amivel még nem találkoztam most. Megbecsülni tudjuk, hogy ezek milyen időszakot fognak felvenni, időtartamot a város életébe, de azon vagyunk, hogy minél kevesebb kieséssel lehessen számolni. Semmiképp nem szeretnénk eljutni odáig, hogy a rendszer leállj teljesen, és akár napokon keresztül szolgáltatás nélkül adjuk a várost. Ezt műszaki szempontból sem vállalhatja semmi sem a szolgáltató, jelenlegi szolgáltató, hiszen esetleg is meghibásodások érhetik, amelyek problémát fognak okozni mindenkinek. De az is tény, hogy amiután mi a rendszert leállítottam, mi csak azután tudjuk átvenni, éppen ezért lesz egy pár órás kiesés, amely időszak alatt a kazánok valószínűleg nem fognak működni. Azt is tudni kell, hogy az átadásról tárgyalások még nem folytak, konkrét tárgyalások. Mai nap volt egy egyeztetésünk a szolgáltató képviselőivel, amiben mi tájékoztattuk és írásban is átadtuk azon felkérésünket, amelyben arról szól, hogy kérjük, hogy tovább folytassa a szolgáltatást, mindaddig, amíg a bíróságon meg nem állapítódik, hogy a szerzés jogosan lett-e felmondva.
Viszont erre viszont választ még nem kaptunk, illetve felhívtuk a figyelmét a szolgáltatónak arra, hogy kötelezettségük neki, törvénybeli kötelezettségük és szerződésbeli kötelezettségük is, hogy tájékoztassák az önkormányzatot, mint autoritást a szolgáltatás abbahagyásának szándékáról, időtartamáról egyaránt. A fogyasztók kérdéseikkel, amelyek a kialakult helyzettel kapcsolatosak, de nem műszaki meghibásodásról szólnak, az elkövetkező napokban hétvégén is kereshetik Molnár Judit városmenedzsert a képernyőn látható telefonszámon. Hétfőn további tárgyalás lesz az önkormányzat, illetve az Eastar Kft. Által megbízott ügyvédi irodák között. A Nagy Zoltán polgármester tájékoztatóján készített részletes felvételt a Fénytelevízió Facebookos oldalán teljes terjedelmében megtekinthetik. A Hargita megyei munkaerő elhelyező ügynökség és az Arbor Vállalkozók Szövetsége találkozót szervezett a munkaadókkal az újonnan megjelent munkaerő ösztönzési törvénykezést érintő változásokkal kapcsolatosan. A résztvevőket tájékoztatták arról, hogy milyen nagyobb mértékű és új támogatásokat kaphatnak a vállalkozók bizonyos kategóriákba tartozó személyek alkalmazása esetén. Tájékoztató előadást tartott csütörtökön délelőtt Panescu Tibor, a Hargita megyei munkaerő elhelyező ügynökség igazgatója, az intézmény, valamint az Arbor Vállalkozók Szövetsége szervezésében. Az a célja, hogy minél több munkaadó információt szerezzen az újabb törvénymódosulásokról, amelyek a kedvezményekről szólnak, hogy milyen kedvezményeket kaphatnak a munkavállalók alkalmazása esetén. A tájékoztatóra munkaadókat hívtak meg, ahol a december elején életbe lépett alkalmazási és munkába állási kedvet ösztönző törvénykezés volt a téma. Próbáljuk ismertetni a munkaadóknak a képviselőkkel a törvénynek a változását, abból a szempontból, hogy milyen új támogatások jelentek meg a munkaadóknak, mivel változtak a régi támogatások, ugyanúgy, hogy milyen támogatásokba részesülnek a munkavállalók. Azért, mert sokszor, még akkor is, hogyha ők a direkt személyek, amelyek azokat a támogatásokat igényelik, attól eltekintve a munkaadó is előnyben van, hogyha az a személy részesül abban a támogatásban. Például akkor, amikor valaki nem kap munkaerőt, megfelelő munkaerőt, lehet, hogy messziről el tudja hozni, és akkor azzal van ösztönözve az a személy, hogy eljöjjön, megkap egy ilyen költözési támogatást, vagy egy navéta ingázási támogatást, és ebből a szempontból akkor még a munkaadónak is jó, még akkor is, hogy azt a pénzt nem a munkaadó kapja. A törvénymódosítás több változást is hozott a munkanélküliek és az alkalmazók, illetve a más településen dolgozók támogatását érintően. Egyrészt támogatást kapnak ezentúl azok a munkanélküliek, akik munkába állnak, de eddig nem részesültek munkanélküli segélyben. Ők kapják az aktiválási juttatást, ami egyszeri 500 lejt jelent munkába állás esetén. Két újdonság van a mobilitást serkentő változások terén, egyik az ingázás támogatására terjed ki. Aki több mint 15 kilométerre ingázik munkahelyére, támogatást kap. Egyes esetekben jóval többet, mint eddig. A munkahely érdekében lakhelyet változtatók is igényelhetnek támogatást, ennek értéke némely esetben elérheti a 15.500 lejt. A mobilitást érintő változások az ingázás vagy költözés helyszínétől is függ. Ezentúl csak a Korondra, Kászonba, Parajdra, Székely András falvára, Újszékelyre, Csíkszentmártonba, Simén falvára, Kányádra, Mári falvára, Tusnádfürdőre, valamint Balánbányára költözők vagy ingázók kérhetik a támogatást. Egy másik változás a frissen végzetteket alkalmazó vállalkozókat érinti. Az újdonság az, hogy végzettségtől függetlenül minden felvett fiatal után egységesen 900 lejt kap a foglalkoztató. A Hargita megyei munkaerő elhelyező ügynökség december 16-án újabb találkozóra hívja a munkaadókat, ahol az új informatikai rendszert mutatják majd be, amellyel alkalmazható az új törvénykezés. Átlagosan 10.000-nél is több sertést vágnak le a téli időszakban Hargita megyében. A kötelező laborvizsgálat miatt szombaton és vasárnap is nyitva tartanak a Hargita megyei állategészségügyi és élelmiszerbiztonsági igazgatóság kirendeltségei és a körzeti állatorvosi rendelők, ahol bevizsgálják a sertéshúst a feldolgozás előtt. Amennyiben a vizsgálat kimutatja a trikinella fertőzést, a húst elkobozzák. Ha az állat fülszámozva volt és szerepel az országos adatbázisban, a sertés piaci értéke alapján kártalanítja az állategészségügyi igazgatóság a gazdát.
A hatóság ugyanakkor fokozott élelmiszerbiztonsági ellenőrzéseket is végez, górcső alá veszik a tojást, halat, sertéshúst, tejet és sajttermékeket, illetve kenyér és sütőipari termékeket gyártó, feldolgozó, szállító egységeket. A vizsgálódások január 8-áig tartanak majd. Harmadik hete zajlik az Együtt egymásért, Szentmiklósiakért nevet viselő adakozási megmozdulás. A múlt héten összegyűlt tartós élelmiszerekből kedden 32 családhoz juttattak el csomagot a szociális osztálymunkatársai. Idén is csatlakozott a Fénytelevízió a mozgalomhoz. Ma 4 csomagot juttattunk el a Kárpátok utcai szociális irodába. Adj örömmel, szeres nagylelkűen mottóval, idén harmadik alkalommal zajlik tartós élelmiszergyűjtés az Együtt egymásért Szentmiklósiakért program keretében. A gyűjtés második szombatján, december 3-án a Gyulafehérvári Caritas, a Naturland Alapítvány és a Református Nőszövetség fogadta örökbe a Sláger Centerben elhelyezett gyűjtőpontot. A második heti gyűjtéshez az Őszi Rózsa Idősek Klubja is csatlakozott, az általuk gyűjtött élelmiszeradomány is eljutott a gyűjtőponthoz. Ebből kedden 32 rászoruló családnak és egyedülálló idősnek vittek élelmiszercsomagot, ezzel a meghirdetett gyűjtés feléig 65 gyergyószentmiklósi családhoz jutott el a segítség. Tartós élelmiszeradományt egyébként hétköznapokon is lehet átadni, 8 és 16 óra között a szociális osztály Kárpátok utcai székhelyén található gyűjtőpontnál. Pénteken délelőtt a Fénytelevízió munkaközössége 4 tartós élelmiszereket tartalmazó csomagot készített össze, amelyet a szociális iroda gyűjtődobozába helyeztünk el. Szombaton újra lesz gyűjtés a Sláger Centerben. December 10-én 9 és 18 óra között a gyűjtőpontot a Gyergyószentmiklósi Eke és a Kolping Családegyesület fogadja majd örökbe. Kiki lehetősége szerint adományozhat ez alkalommal is. A héten összegyűlt élelmiszercsomagokat várhatóan jövő hét elején szállítják ki a szűkös körülmények között élő gyergyószentmiklósi időseknek, illetve családoknak. A mozgalom december 17-éig tart. A programzárásra ünnepséget is szerveznek, délután 5 órai kezdettel. Az Együtt egymásért Szentmiklósiakért program szervezői ezúton is arra kérnek mindenkit, hogy aki ismer olyan személyt, akinek jól jönne a segítség, viszont nem szerepel a szociális osztály nyilvántartásába, értesítse a hivatal munkatársait. Szigorítottak a gyermekvédelmi törvényen, így minimum 500 lejes pénzbírsággal sújthatók azok a külföldön dolgozó szülők, akik felügyelet nélkül hagyják gyermeküket. Hivatalos felügyeletet többek között csak a nagyszülők, illetve a szülők testvérei vállalhatnak. Amennyiben a felügyelettel megbízott személynek nem állnak rendelkezésére a gyermekek ellátásához szükséges anyagi források, támogatást igényelhet. Ha a szülők elmulasztják bejelenteni távozásukat, és ez a megyei szociális felügyeleti és kifizetési ügynökség tudomására jut, pénzbírsággal sújthatók. Amennyiben a gyermeknek baja esik, a szülők akár büntetőjogi felelősségre is vonhatók. Nem kötelezi a szülőket az oltások szabályozására vonatkozó készülőtörvény arra, hogy oltassák be gyereküket, csak arra, hogy tájékozódjanak, mielőtt elutasítják a vakcinát, jelentette ki nemrég az egészségügyi miniszter. Dr. Szabó Zoltán marosvásárhelyi családorvos szerint ennél bonyolultabb a kérdés, hiszen nem csak az egyén, hanem az egész közösség egészségét érintő kérdésről van szó. Nem lesz kötelező beadni a védőoltásokat a gyerekeknek, de az egészségügyi miniszter szerint büntetést helyez kilátásba a készülő törvény arra az esetre, ha nem tájékozódnak megfelelően, mielőtt elutasítják a vakcina beadását. A tájékozódás, azaz tájékoztatás megkezdődik a kórházban a csecsemő születése után, amikor az első oltásokat kapja meg a gyermek. Dr. Szabó Zoltán háziorvos szerint az orvos tájékoztatja a szülőket, akik természetesen más forrásokból is informálódnak. Itt kezdődtek a bajok ezelőtte pár évvel, mikor egyre több szülő kezdte visszautasítani a kötelező védőoltásokat. Főleg azt az MMR vagy ROR-nek nevezett hármas védőoltást, amit úgy egyéves kor körül és később aztán még egyszer adunk a gyermekeknek. Ez a mumps, a kanyaró és a rózsahimlő elleni védőoltás.
Szerencsére ez is ma már egy kötelező. Az ország bizonyos részeiben 70% alatti ezen betegségek ellen beoltott gyerekek aránya, és idén járvány is kialakult. 8 hónap alatt 675 kanyaros megbetegedést jegyeztek, és 3 haláleset is volt, míg tavaly 7 megbetegedés volt. A háziorvos elmondta, 20 éve nem látott kanyaros beteget. A rendelőjében nem fordult elő a járvány alatt sem. Oltás sincs mindig elegendő, ezért is maradhatott el ilyen nagy mértékben a védelem biztosítása, tette hozzá. A beoltottak 70% alatti aránya gondot jelent, mégis nehéz kötelezővé tenni az oltást, hiszen valóban kialakulhat mellékhatás, bár az orvos elmondta, praxisában még nem fordult elő, legfeljebb párnapos hőemelkedés. Hogy behozzák ezt a törvényt, nem tudom, hogy lesz megfogalmazva, mert ez az egész oltási dolog, ez egyénre kiható dolog, de nem csak. Mert ha nem oltunk be egy közösségben egy bizonyos számú gyermeket, akkor abban a közösségben kialakulhat, megjelenhet a betegség. Tehát ha valakiket nem oltunk, ez veszélyezteti gyakorlatilag a többi gyermeket is. Több olyan páciense is van, akik nem engedték beoltani a gyermeküket. Tapasztalata szerint minél iskolázottabb egy szülő, annál hajlamosabb visszautasítani gyermeke beoltását. A készülő oltási törvény az egészségügyi miniszter szerint egyrészt megteremti majd a törvényi keretet arra, hogy minden vakcinából állandó jelleggel legyen készleten egy bizonyos időre elegendő mennyiség. Másrészt pedig jól elhatárolja minden érintett intézmény felelősségi körét. A tárcavezető ugyanakkor kiemelte, a tervezet azt is leszögezi, hogy az oltások esetleges mellékhatásaiért a szaktárca vállalja a felelősséget. A legmagasabban fekvő székelyföldi síközpontban, a Madarasi Hargitán december 10-én kezdődik a síszezon, egyelőre csupán hétvégenként. Az 1500-1700 méteres tengerszint feletti magasságon fekvő sípályákhoz felvezető mindkét utat folyamatosan takarítják, de a hólánc használata Ivó és Szentegyháza felől is kötelező. Jelenleg a Madarasi Hargita sípályáin mintegy 40-50 cm a taposott hóréteg vastagsága, a sípályákon kívül körülbelül 30 cm a természetes hó. Aktuális hóviszonyok, webkamera, helyi időjárás előrejelzés, síbérletárak, szállás lehetőségek és minden közhasznú információ egy helyen megtalálható a www.madarasiharghita.hu weboldalon. Ugyanakkor a síközpont hivatalos Facebook oldalát is érdemes követni, rendszeresen frissítik az aktuális tudnivalókat. Az RMDS Csíki Területi Szervezete szeptember elején bízta meg az Aktív Közélet Egyesületet az adományok gyűjtésével az augusztus végi árvizek károsultjainak. Az azóta összegyűlt 5080 lejt a hidegségi plébánián adták át december elején. A megyei tanács az augusztus 31-i soros ülésén összesen 220 ezer lejt különített el a gyímes középlok községi árvízkárokra, 70 ezer lejt a tartalék alapból, 150 ezer lejt átcsoportosítva. Az RMDS Csíki Területi Szervezete szeptember elején bízta meg az Aktív Közélet Egyesületet az adományok gyűjtésével az augusztus végi árvizek károsultjainak. Az azóta összegyűlt 5080 lejt a hidegségi plébánián adta át Borbély Csaba, a megyei tanács elnöke és a Csíki Területi Szervezet elnöke, Szilveszter Imre Gábor plébánosnak, megköszönve az Aktív Közélet Egyesületnek, hogy vállalta az adományok begyűjtését, valamint Csík térség szenátorának, képviselőinek, megyei tanácsosainak, polgármestereinek, alpolgármestereinek és a lakosoknak az adományt. Az átadáson jelen volt Dajka Tünde és Csillag Péter megyei tanácsos, az Aktív Közélet részéről Lakatos Emőke, Gergely Károly polgármester, helyi tanácsosok, valamint az RMDS helyi küldötti tanácsának tagjai. Borbély Csaba elmondta, hogy a megyei és helyi összefogás eredményei valósultak meg a községben, és bemutatta a gyímes középloki megyei besorolású utak helyzetét. 3 híd újjáépítésére minden engedélyt megszereztek, az építkezési engedélyért benyújtották a szükséges dokumentációt, a terveket pedig a megyei tanács elfogadta. A keletkezett károk kijavításának értéke több mint 1 millió 600 ezer lej. Nem tudják az idén az időjárás még meddig engedi a munkálatok végzését, főleg, hogy betonozásról van szó. Borbély Csaba az érintett lakosságnak szánt üzenetében hangsúlyozta. Ha a kormány vissza is veszi az árvízkárok helyreállítására kiutalt összegeket, Hargita megye tanácsa elvégzi, amit vállalt.
A megyei tanács az augusztus 31-i soros ülésén összesen 220 ezer lejt különített el Gyimes Középlop községi árvízkárokra, 70 ezer lejt a tartalék alapból, 150 ezer lejt pedig átcsoportosítva. Igazából több dologról beszélgethetünk. Sikerült ugye pénzt szerezni Bukarestből is, a megyei tanács részéről tettünk egy erőfeszítést a nyár folyamán, és összegyűjtöttük az összes az időben megtakarított pénzt, és abból is munkálatok készültek el. Rövidesen a megyei tanács oldalán majd lehet látni, hogy milyen volt sajnos az árvízkor, és most milyen lett ez az útszakasz, úgyhogy ilyen szempontból ezt is értékeltük a barackosi, a hidegségi emberekkel. De ugyanakkor azt gondolom, hogy kialakult egy szép szolidaritási akció a csíki polgármesterek, alpolgármesterek, megyei tanácsosok és parlamentelek együttműködésében, és mindenki a saját pénzéből is hozzájárult egy közös gyűjtéshez, hisz láthattuk, hogy vannak olyan sajnálatos esetek, hogy télire tűzifát elvitte a víz, vagy olyan nagyon fontos a gazdasági épületben például olyan javításokra van szükség, hogy az állatok ne fagyjanak meg, stb. Hogy ehhez lehet, hogy kicsi az érték, de nagyon fontos azoknak az embereknek, akiknek így lehetővé válik, hogy még most így a karácsony előtt ezeket a dolgokat, problémákat rendezzék. És hát a megyei tanács, a csíki helyi, megyei és országos választottak szolidálisak az árvízkárosultak esetében, folytatjuk a munkákat, még hidakot fogunk építeni. Én nem abban bízom, hogy mindenki, aki akár egy kicsit most megijedt ettől a helyzettől, az bátorítást fog kapni ezektől az elképzelésektől, és fogják érezni az emberek, hogy ott van, nincsenek magukra hagyva, ott vagyunk mellettük, és van jövő a gyímesekben, érdemes a gyímesekben élni, érdemes a gyímesekben tervezni. Gergely Károly polgármester bemutatta az idei megvalósításokat a községi utakon. Mint elmondta, a partvédelmet is rendbe tették, a lakosság elégedett. Csillag Péter megyei tanácsos elmondta, hogy a gyímesi utakért minden megyei testületi ülésen szót fog emelni. Szilveszter Imre Gábor plébános közölte, pontos kimutatása van arról, hogy eddig ki mit kapott, és ezt az adományt a többi családhoz juttatják el. Szoros és izgalmas mérkőzés játszott Csíkszeredában a sportklub ellen a Gyergyószentmiklósi Progém. A Vákár Lajos műjégpályán telt ház volt, és kezdetben jobban játszottak a házigazdák. Az első és a második harmadban is gólt szereztek, így a harmadik játékrész 2-0-ás csíki vezetéssel kezdődött. Ekkor feltámadtak a pirosfehérek, és előbb Kovjazin, majd Kozma ütött gólt, és a Progém kiegyenlített. A győzelmet jelentő harmadik gólt a sportklub emberelőnyben lőtte. A bajnokság alapszakasza januárban folytatódik. A csapatok három oda-vissza kört játszanak, az elődöntőket március 7 és 14, a döntőt és a bronz mérkőzéseket pedig március 17 és 28-a között játsszák. Ezek voltak híreink, köszönöm egész heti figyelmüket, hétvégén hírösszefoglalóval jelentkezünk, friss híreket hétfőn este láthatnak nézőink, kellemes hétvégét, a viszontlátással!